Még a szalak. Ez megint. Barosság. Andis. Na, még egyetem. Telefon. Nem az én zeném. Annyi gól van, kérlek. Most meg. Na, az első képen. Arratól le. A víz fok 28,5 31 fokos a víz. 31 fokos a víz. Ez a pocsolya olyan. Itt laktunk az emeleten. Alattunk a strandon. Anyucit bemutatjuk, anyucit mit csinál. Itt az anya. Mindjárt valamit anyuci. Jól nézed magadat? Lebarnultál ma szépen? Miért? Mutasd magad, milyen barna vagy. Ó, honnan van a karkötőd? Rágom, a fonta. Az igaz. Mindennyinek van szép karkötőd. Gyönyörű szép a karkötőd. Mennyi volt? Rágógumi karkötő. Megyünk tovább. Még sokan fürdenek. Mennyi az idő most, Katika? 7 óra? Még mindig rengetegen pancsolnak. Rázumolunk ide. A vitorlás hajót bezumoljuk. A vitorlás hajón, Kati, úgy bezumoltam, hogy azon egész távoli vitorláson lehet, hogy hányan állnak rajta. Hú, te borzasztó. Nézzük meg, hol lakunk. Itt az umoltam. Ez egy étteremnek az első emelete, és csak egy van ilyen strand. Az egész strandon csak egy van. Ott a néni varja a másik néninek a hátát, mert valószínűleg, hogy elesett valószínűleg, és rongyos lett a hát. Ez itt anya lába rend. Ez integet nekünk. Ha lenézzünk az udvarra, szintén láttunk egy vendéget. Ott szoktunk venni kólát magunknak. Arra a strandon. Abban azért nem abban, mert semmi nem fog látszani. Ott szoktunk menni a vízbe. Két lejárónál. Ott szoktunk bemenni a vízbe. És ott a mólom fog többet százni. És ott van a autó, a felkölcsönző. Van felhasztunk. Igen. És megkeressük. És ott az a sok undorító autó, és ott van az a zöld színű hajó, vajak, amit kibéreltünk. És apucival szépen befókuszálja. Lehet rajta látni még az üllenyomat is.
Benyomjuk. Itt az erkély. Ez a szállító. Itt az anyag, itt az ablak. Itt a gumimatrac, ami egyik ki volt lukadva, de meg van ragasztva. Ott vannak az ablakban, ott. Megyünk beljebb. Megnézzük, Andisek mit csinálnak. Itt a konyha. Itt összefügg. Szupermosokat. Látom. Társak bővő. Andis és Gabi felkelzik. Itt egy bőrkanapé, hogy alszom. De nagyon szar. Menjünk tovább. Előszobban. Megnyomjuk egy fürdőszobban. Ajtó ki. Zuhanyzó. Csap. Onnan, arra mindig lap. Lámpa. Slózsi, nem szaros sehol. Tovább megyünk. Andissal itt alszunk aztán. Egy ablak. Hogy jön nevetett veszőnyelők. Egy dolga végeztem. Nincs semmi. Nincs semmi. Van itt valami? Nincs semmi. Föl. Itt van szemben a nádas és a kis vitorlás, anyag vannak. Nagyon szép. Nem? Te most itt ülök, nézek, és És mire jössz rá, hogy iszonyatosan valami borzasztó, hogy hangulat van az egésznek? Azaz. És már ment is. Nem lehet a parada figyelni. Nem látszik, hogy lehet. Meg is szólni. Aztán meg ez egy. Ott fent az a zomosz. Zomonda ezért is a minden. De hagyjuk az be zomon.
Látta, hogy vagy? Most ég ma magát, most már világít. Kavi, ég most? Arra jön, mindenki szedje magát rendben, ezek. Behúzni. Van. Egy közös barátunk hősök napi buliján naplemente és hajózást voltak Akárikán szigetről. Ez milyen romantikus. Jó a műsor. Viszont San Franciscóban volt dolgom aznap este, és Seth felajánlotta, hogy Jó a kívül műsor. estél, amikor visszajöttem meglepetésből őket értem. Nem lepett kérdésem. Akkor már naplemente és hajózás volt hősök napnál. Valahogy úgy, és még aznap elrepültél San Franciscóba. Üzleti ügyben. Tehát egy pár héttel a nyári napforduló előtt, amikor a nap jóval muzikálókszik, még időben visszaértetek egy hajókázásról, de is kapd a gépet úgy, hogy javíts ki a tényleg. Az utolsó gép este 9 forintból. Ezt állítom? Én nem is tudom. Csak vissza még egy az állítólagos hajókázásra. Nem tudom, én szereted, de járok edzeni. Hát én meg nem képzeled, én is járok edzeni. Tényleg? Én ki tudok nyomni 40 kilót. Te ki tudnád nyomni a saját csúlyot? Azt akiknek követkenek célesen fogják elviszed. De most figyelzem el, hogy sok láb, alapvetően melyik meg akkumulátor majd. Tehát hogy neki történt, Hogy estére maradjon egy kis szuper, jó? a 88-as amerikai halászati törvény. Végre kell menni. Arra követtem. Hívőszobát is. Miért nem jött vissza? Mindent lát semmit. Nem mindegy, annak a lánynak a számát, akivel beszéltem. Reméltem, hogy nem csak a számát adja meg ma este, de csak tartásom mint a ruhája mutat. Szóval ezt fogod felvinni? Egy estére jó lett mindegy, vacsot vagy egy mozit már nem érne meg. Ő a nővérettség. Sajnálom. Nem is tudom. Azért helyes. Ne, olyanokkal szoktam kosarazni, hogy nem végzik szokták. Ánya. Egy kicsit rosszul volt. Lehet, hogy elijesztettem. Valószínűleg nem fog hívni. Láttam, hogy kilottam számomra, Joey, de ezt jobban tetszik.
Ez oda hagyjuk. Gabi. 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 Hol hagyjuk? Apa, ott áll, és a hattyú sehol nincs. Kinek dob? Ott, ja, ott a kő mögött. Ja. Rohadék elbújt. Ott vagy te macsak. Ott van. Bezumoltalak. Meg kell dobálni, kérem onnan. Megfőn. Tudom, hát a rohadék. Ott van a hattyú, nézd Gabi. Nézd, bezumolva. Én nem is látod, ha szemben nézed, és nézek? Én meg így. Most már előjött. Most már előjött. Mi? A hattyú. Mi? Hát a hattyú. Aludjuk. Állj már meg. Mehetsz. Mehetsz. Lamó. Ja. Nem. Majd ennek milyen dumája van, ez a
értelme. Miért nincs értelme? Itt olyan kerítéssel, hogy nem lehet átjárni, és átjárni. Apu, azt kell, az erdészet tavasszal kell beszélni, oda menni hozzá, ebből a fából ennyire van szükségünk. Nem kell semmit csinálni, itt van az erdész, aki a fát hozta nekem, ide jár. Azt mondom, hát abban beszélni. De van két erdészünk is most legújabban valaki kicsiben tárgyal. Mindenki szép. Nem érted, hogy nem én küldtem? Tönkretetted az életünket, mert egy olyan szerékláda vagy. Dökölj meg! Ő benne van a csaj? Benne, ne? Előtték már mikor? Előtték már mikor? Ha? De nem halt meg a Miklós. Köszöntöm Önöket! A kaszinók városában Las Vegasban egy ceglédi kislány fejére került a korona. A nemzetközi tehetségkutató versenyen a 8 éves Lidián választották a legjobb gyerekmodellnek. A Miss Hamupítőke bajnokság több fordulóból állt, a házi videó nem csak a díját adást, de a legizgalmasabb feladatot is rögzítette. Önök is megnézhetik. Aztán... Gyerekek! Behoztam, nem érdekel. Nagy, gyönyörű. Kati és a hullám. Gyerekek. Nézd, Gabi megy egyáltalán? Megy, ez jó. Na milyen gyerekek? Andis azt mondta, hogy majd jön. Nézd valami, akármit mondtam neki, könyörögtem neki. Olyan hullámok jönnek ilyen ekkorák. De jó, gyerek. Életében nem fog ilyet látni. Nem, szerintem szó. Hullámos helyet. Olyanák vannak benne, akkorák, ami akkorák, hogy sikítás. Nem veszik el, halálni fogja. Nézzen ilyenek jönnek. Ez az.
Na, kerestek egy nagy hullámot nekem. De jó. Gyerekek, ez igazi tenger. Ez most tényleg olyan a tenger. Forróság van, meleg a víz, nagy a hullám. Mondja. Apu, ne haragudj, azt mondja. Apu, azt mondja, ne haragudj, azt mondja. Majd megyek. Nem tudom, mi Isten van, hülye tévéd, annyira bele van bukva. Elmondtad neki, mi van itt kint? Mi? És akkor azt nézze vissza, és akkor vagy dél. Na persze, azért hoztam be. Direkt bosszúból hoztam be. Tudom, nem volt még ilyen hullámba. Nem. Engem is majd fölök engem is. Tavi elborult a vízbe, de jó, benne van, egész befókuszáltam. De jó. Fáj a kezem már. Nézem mindjárt. Kihoztam kézzel papucs nélkül mentem be, és kihoztam a kis fehér papucsot. Hát rég mentem most fehér kőben, és egyszerűen hullámmal. Az összealatt volt. Abba jöttem ki. Igen. Papucsomba? Aha. Felmentek gombáért. Akkor tedd el az összes minőséget. Jó napot kívánok! Jaj, nekem olyan rossz képet csináltok róla, hogy kár egyáltalán rápazarolni a filmet. Ez egy kazettán van rajta, az Anikám, ez nem foglalt semmi film. Na hát, gyerek. Andris! Lámpot? Ezt már arra tesszük. Amíg nem lesz szép sötét színe, Minek? annak a krumplinak. Nagymamával ilyen konyhai megbeszélés folyt. Nem, majd lesz majd mosogat. Csak a nagyját rábújtsuk róla. Ez itt maradt középen? Nem, ezt betesszük ide. Ilyen kiveszem, üdvözve van a többi már. És akkor átvertünk mindenkit, ugye? Jaj, hát a két gyereket láttam, de gondoltam, hogy Ugye hát. átvertek bennünket. Gondoltam, hogy innen megtettem ki. Nem árultak engem, ugye? Nem árultak el. Az biztos, hogy nem tartok. Hol ez a... Ott a Zoli van a sarokban. Hát meg oda kicsorgott. Na mindegy, nem számít. Zoli olvas. Megérkezik Az. Ez mikori kamerátok ez? Mi? Ez mikori kamerátok? Ez az a múltkor, a régi. Mennyi vettétek még? 70-80 körül volt. nagyon szép dolga, itt vannak. Ezt kaptak Andriska születésnapjára. Igen? Ó, Vagy karácsonyra, Andris? Ne. Komolyan. Igen, örülök én, hogy jó. Ez a legérdekesebb cucc a lakásban. Csak már meg végig legyen siknak mondani. Macskák így. Na, vannak cicák? Van a fene meg ezt szép. Miért? Én szeretem a cicát. Nem jó, kezem neked nem jó. Na most már stabil. Ezek itt a gombák. Gomba. Ez itt gomba. Szárított gomba. Hát majd... Az a gomba ott az őrővel lesz a gombapornak. Az az alja.
A panoráma. Amit el lehet képzelni. Vannak fények a tetején. Voltunk egy kicsit gombáztunk. Fantasztikus. De vargánya nem sok van, úgy látom. Nem? Ja, igen. Ó, Miska. Ezt észrettem. Fantasztikusak vagytok. Nagyon szép. Szép zsákmány. Miska. Hú, ezt kitalálta. Ez gyönyörű. Ezt megszállítjuk. Az erdőben annyi gomba van, apukám, hogy ezt mondja. Nem, anyukai, most nem voltam olyan... Gyönyörű. Így. Gyönyörű. És megy. Gyönyörű. És egészségetekre. Hát Isten éltessen, Katrika. Látszol? Szia. Ott a papa. Papa, egészségetekre. Vigyázzatok. Látod? Ez a technika, ez valami fantasztikus. Ez nem lehet És elviselni. egy kis vacsora. Ott a vacsora asztalt, ezt fényképezve. Egy kis teja mindenkinek, egy kis finomság, egy kis katikaféle felvágottak. Persze. És akkor Persze. van egy kis szalonna is, azt én fogom zabálni. Anyuka, a margarin tegyon Ott kedves a neki. szalonna, mert én égettem ilyen érdekes szalonnát. Ilyet még én se ettem, csak gyerekkoromban, amikor nem volt mások ilyen szalonna. Mangalica Na szalonna. akkor, Nagyon drága. várjál már, mézet adok a gyerekeknek. Mit? Mézet. Mézet? A tejába, te mézetből. Jó, anyuka, én most nem kérek teját. Na, hát akkor majd nekik. El fog hűlni a teja! Gyertek, gyerekek! Ezekkel. Két csibész. Na itt van, tegyetek be, nem tudom Zolikának mennyi tejet, mennyi kell bele. De szoktam rakni ezeket a... Ennek a rókának a ütőfája. Úgy szoktam találni, úgy taroltam neki itt a nyaka itt a csigolyát, az elment. Kinek? A rókának. A rókát azzal szoktad ütögetni? Hát Mi? Itt van a róka? van, jön. Ki volt téve ide éjszakára gyümölcsfélék, most mindent megevett, almát, barackot, amit el tudsz képzelni. Igen. De nem ette meg, csak benne harapott, hogy széthordta oda ki a kertbe. Akkor jön ide felfele reggel, és akkor úgy néz velem szemben. Seprő van a kezemben, és nem megy. Róka? Meg sem ott van az róka. Fogtam azt az elefánt, aztán jobb gerincen vágtam. Rókát? A rókát, és akkor úgy sátikálva elment, de visszajött 3 napig. Az nem normális az a róka, anyukám, tehát az meg van veszve az a róka. Hát, ilyen bejárva van Anikaikkal is. Igen? Annyira szelíd? Szelíd. Te meg tudnád fogni. Olyan szelíd. Jézus Istenem. Nem veszett És az? hogy aztán már lövöldöztek a harászok, és hát nem tudom mit csinálni vele. Na csak jönne ide, lefilmezném egyből. A róka Rudi.
Jó reggel! Mi újság van? Hallom, van róka? Van róka, Rudi? Anyuka azt mondta, van róka, Rudi. Hol van? Hát itt volt a róka. Ja, van egy rókánk, igen. Anyuki meg hátba vágta, fával. Mókusunk is van. Mókuska? Igen. Jöhetne egy kicsit a mókuska. Jöhetne a mókuska. Hm? Hol? Gomba? Ott van gomba? Tényleg? Hol van? Ja, az a rossz gomba. Rossz gomba. Bolond gomba. Susújka. Igen, és a tükrögényetek mi jó? Ebből lesz a teja. Holnap délben egy percre megáll az élet a tűzjáték alatt kitört vihar áldozatainak emlékére. Ebből lesz a teja. Holnap egy perces gyár. Na megnézzük a gombát, hogy szárad. Ez tulajdonképpen mi ez? Digitális fényképezőgép, vagy pedig egy kamera? Ez kamera. Ez digitális kamera. Igen, és hogy rögzíti a képet? Egy ilyen kis, Filmben vagy egy ilyen pici kis kazettára. kazettával? Egy ilyen kis. És ezt gépet rá lehet kötni a televízióra, és meg lehet nézni tévén. Aha, értem. Kis madzaggal. De a kazetta megőrizhet? Igen, örökre. 1000 évig. Tehát nem kellett örülni. Nem. Egy pár száz forintért kapni egy kis kazettát. Picikét, és akkor az őrzi a... Úgy, mint a magnó kazetta, vagy a film kazetta, tudod. Aha. A gombát az érdekes. Most fölveszed a szép kép. Gombínyó. Lehet vele fókuszálni. Nézd csak. Ha itt ez fönt, itt látod ezt? Itt. Igen. Kicsit hátra húzom, figyeld. Aha. Egész finoman. Igen, látom. Akkor már Közelíti hozzá a képet. Na most engedd vissza kicsit. Még. Stop. Még egy. Állj! Ez a kép. Nem, még egy kicsit lehet. Legyen teljes a kép. ha így állunk, akkor így. Aha. Még nem teljes a kép így. Nincs rajta minden három. Így lesz rajta minden. Egy kicsit nagyít, egy picit nagyít most föl. Állj! Ez a jó. Na, ez a jó felvétel. És akkor ez meg is bezáródik, látod? Megcsípem. Szortírozom őket. Ugye ez az én feladatom lesz. Na, sziasztok! Ugye az nagyon szép. Reggeli Ilyen utáni, gyönyörű ez. reggeli utáni feladatom lesz. Sokan hogy fölrúgják ezt a piruló galócát, nem normálisak az emberek. Az emberi butaság. Mi meg esszük mázsaszámra. Azt hiszik, hogy galóca, már nem is jó. Van, aki nem ért hozzá. Emberi butaság. Egy gyönyörű gomba. Vörthátú, baracskos. Hát ez koralgomba lett volna. Pici kis kezdemény.
Ezt is vezettétek, hát? Csudabogarak vagytok azért is. Azt a picikét? Ja, az egy miniatúra volt. Miniatúra. Picike volt, nagyon. Ez meg fogom adni filmen? Meg bizony. 1000 évóvas megnézik a dédunokát. Én Laci nagy belőle egy kis gombát, legyen. Megsedünk, hogy annyira akar egy kis gombát. Ez a felvétel akkor is meg lesz, amikor én leszek 90. Tedd oda, apu, állíts be valahova, oda tedd oda föl, és akkor tegye minket. Ez a tűzhely. Erős paprika, nagymama, vagy lágy? Az light. De ha megeszed, akkor szétrohad a Ezt fejedtől. én csináltam volna, kapika, egy kicsikét lett belőle. Ez a kés meg fogom délután érezni nagymama, mert ennek már semmi éle nincs. Tudod, mit kell megcsinálni? Még el nem felejtsük, leesett a lámpa. Nem csak Melyik lámpa? Tessék. nagyapának. Annis, nem megyünk egy kristályt szedni majd holnap? Kristályt? De, menjünk. Mi még gyerekek vagyunk, úgyhogy még kell a kristály. Megnézzük, hogy hol volt a kristály régen. Hát szét van szedve az egész, járod a más is. Igen? Hú, nagyobb, be van omolva az Akkor egész. ismerem átrát, bízzátok magatokat őrnál, mindenki. Igen. Nem tudom, olyan nagy sereg kéne, mert ahol több orgánya van. Jaj, nagymama, van itt most mindenhol vargány. Ahol több orgánya. Délután elmegyünk kristályt, Ebből a viszont két nagy galambgombából kéne rántani egy akkora adagot, hogy egyszerűen valami iszonyatos mennyiséget kéne bezabálni belőle, nem? Tegnap ettél gombát, apu, ki fogsz pöttyösödni? Ha mennyit tettem? Az a 3 szemet? De nem ettem évek óta gombát. Csinálhatunk Szóval bennem van hely. Ez vaj, nagymama. Igen, nagyon rinkó. Lehet akkor hoztok olajat, tojást, aztán csinálunk valamit, szedünk mámaszkonak, mint kirántjuk. Holnapi aztán, hogy máma lesz megint gomba. Máma nem. Délután megyünk gombázni, mentek kövezni. Egy délelőtt főzők, most délelőtt mentek Jó, abdolom a gombákat. Ja, persze, nagyapa, a legkönnyebb munkát végig. Segítséget meg, vagy én megyek vásárolni, Persze. és nem lesz. Nagyapa csinálja a legkönnyebb munkát. Ó, kicsit sok vajat tettem. Művészi munka. Nézd meg, hogy nézd ki a 3 Átadom, jó? keresztét. Fel van véve filmre. Kanalak. El is higgyem, nagyapa. Én nem hiszem el. Én azt hiszek, amit Hát látom. semmi sincs. Ebből a 3 vendéglátós unokámból, fiamból valakinek annyi esze volna, hogy ide rakna egy ilyen szalvétát a reggelihez. Igen, nekem a zsebemben van már egy ilyen film. Mindjárt. Rendkívül boldoggá tennétek. Itt van a mellette. Itt van. Jó, a kis kivenni. kanalat Itt a nagy mondjuk a kilométeres. tejához. Nagyapa, mi ilyesmire A nem érünk lesengelnek, rá. hogy ez a másik, ez a érdes nyerű színúr volt a barna. Ennek az a rossz tulajdonsága van, egyedül, hogy kiveszem a szára nem ehető. Most megnézzük, hogy mi megy ből a gomba. Most ennyi a forró, és az a fehér a test. Úgyhogy választhatsz, hogy mit csinálsz. Szállítani jó. Azt csinálom, hogy ezt levágom, a forrónak ezt a részét így levágom, és akkor megnézem, hogy nem kukatos, nem? És akkor megfogom így. Mindig csak gyűlölik az árunk, mert a dolgok jön hozzá. Ő az amad, és akkor nincs hely, nincs por. No, de ehhez izé kell, rutin. Nincs semmi. Kicsit Van egy sokat kis ruhásszekrény, abban van minden benne. De a sárga, ez egy a kedvencem. Nézd meg, és ez így marad, ilyen sárga marad, Nincs hely. mikor megszárad. Ezt népiesen úgy hívják, hogy aranytegy. Két konulát legutó. Hát tisztára, Ez az nem aranytegy. jön, jó van. A persze az a Csak nem színóra. tudok velük mit kezdeni. Aranytegy. Ment is tele vannak a galados szekrények, azok is. Hol Ne lepődj Jackie meg, maga hogyha is. ilyen Hol szót egy hallasz, hogy mit találtam. talán Jackie. Ez vargány. Ez kistáj. Jos vödör. Hol a kistáj? Zoli, Benne a vízben van. mutass egy kistájt. Benne van a vízben. Mind benne van? Ha vedd ki. Egyet mutassál meg neki. Ha vedd ki, nem van már tiszta a kezem. A vödör, a fehér vödörben. Itt a kistáj. Nagy videófelvétel. Itt a kistáj, látod? Szép csillogó kistáj lesz. Mutasd be, mit vettél föl. Rengeteg mindent. Tegnap óta? Aha. Nem mutatom el végig őket.
Nagyon lassan kell ezért fókuszt csinálni, mert akkor elkezdtem. Az oszlopokat. Onnantól odáig 17 oszlop van. Nekem nincs kedvem. 17? Annyi? Onnantól odáig 17 oszlop. De hogy sokkal több Hát van. számold meg. Számold már meg. 1, 2, 3. Miért nem a nagyapám kérül? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, Kérdezd a nagyapámat, 18. mennyi a teleknek a mérete? Hú, mondjuk. Megkérdezed? 20. Na menj. 23, 60-szor 15, 50. Na ez igen. Na, tessék, Szurba János. Akkor én többet számoltam. 1, 23-szor 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Vegyünk 24 métert, meg vegyünk 15-et. 13 van csak ezen az Ez oldalon. 24 méter, ahhoz hány oszlop kell? 24 méterre. Hát méterek, másfél méterek. 24 méterre hány oszlop kell? 12 kell 2 méterenként. 12, ahol a 12 az 24, oda kell mennyi kell? 7, az 30. 30. Előre kell még 1 vagy 2. Előre nem kell. Akkor mennyit rendeljünk? Egy 30-at? 30 oszlop. 31 méter. What the fuck? Látszunk rajta? Tök jó képet csinál. Mi? Hozzá nem ügyes részem is. De ez a bál. Egyértelmű. Nincs, ez behúzódott De hát milyen? Behúzódott a utazás? Ja. Mekkora? Eltűnt a hasam elég el. Ez egy óriási időutazás. Nem is tudtam, hogy ilyen felvételek vannak a Rádai utcás. Én már hónapok óta kínozom az Andiskát, a drágámat.